Sziasztok! Már posztoltam pár képet korábban a Therionról a csoportba. Sokan érdeklődtek is, hogy milyen maga a készség. Most jutottam el odáig, hogy megvegyem. Elnézést előre is a kamera beállításáért, meg hogy itt van a laptopom a háttérben. Limitált a hely és limitált a rögzítőeszköz, mármint amire a telefon tudom rögzíteni. Szóval zsírúj. Bár ugyan volt már a kezemben a készülék, meg használtam is, azért ez mégiscsak egy kicsit más, ez a sajátom. Látszik, van itt egy pötty, ez egy fekete készség. Úgyhogy essünk neki. Nem lehet ugye elmarcangolni a csomagolást, mint a régen azoknál a gagyi fóliáknál. Igazi hiteles unboxing vágás nélkül ki se tudom nyitni a készüléket. Hát így néz ki a doboz. Mi van benne? Itt van benne a készülékünk. Van benne egy, ez bizony lecsukódik, ilyen húzigálós USB kábel. Ami furcsa benne, hogy össze viszont nem csukódik. Ennek annyira nem örülök. Nem, ez nem csukódik össze. Nem baj, nem a kábel miatt. Még rásegítéssel sem. Na, csak sikerült. És persze itt van a készülék. Van nekünk egy user manuálunk is. Mi van benne? Bemutatkozás. Mi van a csomagban? Kis készülékleírás. Specifikáció. Azt írja, hogy 0,2 voltra tud leszapályozni. 30 ampere a maximum folyamatos áramleadása. És 32 amperen tud píkelni, szóval hogyha éppen hőkontrollba használja az ember, akkor odáig föl tud menni. Van itt egy pár bemutatás, hogy lehet használni, ilyen különböző soft, preheat, meg ezek az előfűtésbeállítások hogyan működnek, hőkontroll, ilyesmi. Na, mi változott a DNA 40 és a DNA 200 óta? Ezt az elektronikát egy 3,7 voltos inputra tervezték, szóval ez a DNA 40 jellegű elektronika kéne legyen, de valójában ez egy lebutított, vagy egy átalakított DNA 200-as elektronika valójában. Ez azért fontos, mert most jön ki majd szeptember-október táján a DNA 60-as, ami viszont a DNA 40-nek a tuningolt verziója. Így néz ki. Két elméletileg, itt van leírva a hátulján, ébenfa berakás. Látszik, szépen úgy le van csiszolva, mind a kettő sima. Jó. Van egy bőrborítású ajtó, egy rozsdamentes acélrugós középérintkező, elől egy gomb, a tűzgomb, föl-le, USB töltő. És egy LED, ami szintén a DNA 75-nek egy újdonsága, az elektronikára van ez a LED forrasztva, szóval mindig minden egyes DNA 75-ös készülékben elméletileg ott van, ha csak a gyártó cég nem szereti le, vagy nem szedi le. Nem annyira könnyen nyitható, mert ilyen furcsa, mégis imbusszal akár nyitható is. A tetején furcsa érint csavarok vannak benne, itt van a logó, szépen látszik, alján ráírva, hogy itt dizájnolták az Egyesült Királyságban, és a Lost Wave készítette. Most a Lost Wave-ről tudni kell azt, hogy ők egy nagyon elismert kínai cég. Én azóta szeretem őket, amióta az E-Square-rel kijöttek,
ami egy 40 wattos dupla aksis készülék volt, és azóta az összes DNA elektronikával dolgoznak. És nézzük meg, hogy néz ki belülről. Van, látszik a két akufészek, pozitív, negatív, kis figyelmeztetés, ne cseréljük fel, ne rakjuk bele fordítva az aksit, nem célszerű, ugye párhuzamosan vannak kötve, nem sorba, ugyan külön méri őket és külön tölti őket az elektronika, de függetlenül azért nem javasolnám senkinek, hogy az egyiket fordítva rakja bele. És ami furcsa egy kicsit, hogy az aksinak van itt az aksifedélnek van itt egy ilyen része, ahol bekattan, mert alul nincs mágnes, alul ez a pöcök kattan bele ebbe a lyukba, ahogy rárakja az ember. És érdekes, jól rajta marad, de olyan túl könnyen rámegy így. Itt csak így rámegy. Semmi ellenállás, nem kattan. És fölül persze ott van a mágnes, látszik, ott nincs is bőr rajta. Kicsit meg van vastagítva. Ott a mágnes. Hogy rakjunk is bele 2 darab akkumulátort. A belső aksinál azért nagyon érdemes figyelni arra, hogy alatta legyen ez a remek kis... Hát hogy rakom bele? Kicsit egyenesebben. De most őszintén. Most még ki se jön. De jó. Zseniális vagyok. Most hallom, hogy most mondja párom, hogy a boltban a kollégámnak se sikerült. Sikerült. Hát zseniális, ezt kellett videóra venni. Nem baj, most nem 6-os likvid van a tankban, most nem fogok köhögni. Ja, ezek amúgy ilyen újra csomagolt LG, kaptam őket ajándékba egy nagy kerttől. Hát, nem tudom. Extreme Vaping Power, az van rájuk írva, hogy 30 amperes. 32 ampere a maximum tűrésük, és 3100 milliamperesek, én ezt nem hiszem el. Be is kapcsol, király! Ez közben. $55 watt. Ez a videón képernyőn még rosszabbul néz ki. XXX, csak felnőtteknek. Szóval látszik, ami változott az alapkijelző DNA 200 és a DNA 75 között, hogy most már ez kijelzi, hogy milyen anyagra van beállítva. Ugye van nekünk nikkel 200, stainless steel 430-as, 316L, 304, titanium, stainless steel 316, ez nem tudom, hogy miért így össze-vissza van, nikkel 200 és kantál. És még van egy ilyen előfűtés nélküli nikkel 200, ami arra való elvileg, hogy kicsit lágyabb legyen. Én most csak simán erre teszem, ugye visszarakni a energiát sima power beállításra. Nagyon jól működik az állítás, nem pörgeti túl az ember, pont annyira gyorsan, mennyire kell. 20 watt, annyi nekem pont jó lesz. Visszamegy rá az akufedél. Ilyen Serpent minit fogok rátenni. Nem az igazi, de majd jön a rendes. Szóval, mivel így rögzítettem a kamerát, azért nem tudok belenézni, de azért nézzük meg, hogy működik. Na most mit mondjak rá? Azt tudja, amit elvár tőle az ember, főleg ilyen normál módban. Ami nagyon tetszik, elsőre idegesített a LED, de végre tudok stealth módban gőzölni. Mert
engem nagyon zavar, hogyha egy készüléknek nincs visszajelzése. Így viszont, hogyha megnyomom, a LED fölvillan, és rögtön látom, hogy be van kapcsolva, rögtön látom, hogy működik. Úgyhogy nekem végül is ez így teljesen jó. Kicsit nehéz, nehezebb, mint vártam, kicsit könnyebbre számítottam, de a dupla aksival, DNA75-tel, ennyi pénzért én mindenkinek tudom ajánlani. Tényleg nálunk 105 fontért vesztegetik, van egy-két bolt, ahol 100ért is meg lehet kapni, de még szerintem lesz ez olcsóbb is egy kicsit, és mindenképp érdemes beruházni egyre, főleg, hogy a minőség az nem egy Rollo, nem egy RX 200-as, nem egy 100-as isti, és annyival nem drágább. Sziasztok!